Érdekes az, hogy az emberek hogyan állnak hozzá a szabályhoz és a korlátozáshoz. Miközben küzdünk ellene, és akár verjük is az asztalt, hogy minket ne korlátozzon senki, eközben nagyon is vágyunk arra, hogy megmondják nekünk, hogy mi történjen. Abban a pillanatban, hogy valaki megkapja a szabadságát, nem tud vele mit kezdeni. Gondoljunk vissza azokra a pillanatokra, amikor azt mondták, hogy Lukas, óra van, csinálj, amit akarsz. Néhány gyerek elővette azt, amit egyébként akkor is elővett volna, ha a matek tanár nem mondja, hogy Lukas, óra van, hanem megtartja az órát, tehát szépen a előttünk lévő háta mögött azt a tevékenységet folytattuk volna. Ők előveszik és csinálják. Azok, akik viszont figyeltek volna, és matek órára jöttek, a szabadsággal hirtelen nem tudnak mit kezdeni. Nyilván vannak kivételek, tehát tisztelet a kivételnek, de azért, ha valaki ezt nagyon megnézi, hogy mi történt az életében, erre rájöhet. Ugyanilyen az, amikor szabad leszel, valamilyen korlát alól felszabadítanak. Például kirúgnak a munkahelyedről, azonnal ott a szabadság, bármit kezdhetsz. Nem kell már panaszkodnod, hogy be kell menned reggel, nem kell panaszkodnod, hogy korán kell kelni, nem kell panaszkodni, hogy nem lehet fölállni a géptől, nem kell azért sem panaszkodni, hogy egész nap csesztettek azért, hogy csináld ezt vagy azt. Most már szabad vagy, tegyél, amit akarsz, abban a pillanatban kint vagy a piacon, lóg a lábad, nincsen talaj alattad, és a szabadságod bár megvan, de ezzel a szabadsággal szinte semmit nem fogsz tudni kezdeni. Idő kell hozzá, hogy hozzászokjál, idő kell hozzá, hogy megértsd azt, hogy már senki nem támogat téged még azzal sem, hogy csináld ezt, vagy csináld azt. Nagyon jó érzés nekem például, mint vállalkozónak azt csinálni, amit mondanak, mert minden nap, minden percében ki kell találnom az egész életet, ki kell találnom, mi lesz holnap, mi volt tegnap, és mi legyen ma. És valaki odajön és azt mondja, hogy Sándor, söpörd föl itt, rakd el azt, rakd el ezt, és akkor ezzel a mai napoddal készen is vagy. Ennél csodálatosabb érzés egyébként nincs egy vállalkozónak, nyilván másnap már nem szeretné, hogy megmondják neki, hogy mi történjen, de akkor is ott van ez az érzés, hogy ez nagyon könnyű volt. Ha szabadon lógsz, és elfogyott a munkád, de nem elég a pénz például, akkor nem érzed ezt a szabadságot, akkor érzed a szabadságot, ha elfogyott a munkád, elvégeztél mindent, és ellát téged a világ. Tehát a szabadságnak van egy olyan aspektusa, hogy akkor tudod élvezni, hogyha ha figyel rád a környezet, és ez a környezet téged támogat. Ha ilyen nincsen, akkor ezt a szabadságot nem fogod élvezni, nem fogod megérteni, hogy most te igazán boldog, szabad ember vagy. Na jöjjenek a kötelességek, és jöjjenek a szabályok. A kötelességek a szabályokhoz furán állunk hozzá, mert mindig döngetjük a határokat, és nem azt nézzük meg, hogy miért jöttek létre, hanem azt, hogy hogyan lehetne lerombolni. Nagyon rossz a hozzáállás, mert a határokat nem lerombolni kell, nem kell áttörni, nem kell átgázolni rajtuk, hanem egyszerűen el kéne mosni. Ami azt jelenti, hogy te megismered pontosan azt, hogy a határon innen mi az, ami van, és az miért van, és megismered azt, hogy amögött mi lehet, még nem tudod, mert nem mentél át, hiszen ez egy határ, és elbasztam az utat. Na mindegy, most erre megyünk akkor. Van egy kis közlekedési káosz. Már néhányan felrúgták a határ, és így ebből kialakult egy kisebb probléma, amit én is mindjárt felrúgok ilyen határokat. Ez elég reménytelenül néz ki. Előveszem megint a gondolataimat, tehát határokat elmosni érdemes, és nem döngetni azokat, és lerombolni. Az elmosás viszont azt jelenti, hogy megismered az okait annak, hogy az oda fölépül, tehát ismerd meg azt, hogy a határ előtt mi van, és azt is ismerd meg, hogy mögötte mi lehet. Ezt nem tudod, az, ami van előtte, azt jobban bejárható, el kell menni egészen a határig, de nem túl
túlságosan erőszakosan feszegetni azt, hanem csak odáig megérinteni, így lesz róla információd, és ezzel az információval a megértésedet tudod segíteni. Tehát nem erőszakot alkalmazol, hanem információt szerzel, megértést gyakorolsz. A határon túli területet nyilván nem tudod feltérképezni, arra nagyjából tudsz asszociálni, hogy mi lehet ott, abból, hogy mi van a határig, és a határ hogyan néz ki. Ebből valamilyen információt összegyűjthetsz, ez nem lesz pontos, és nem lesz az, ami majd következik, és ez benne az izgalmas, tehát amikor már ismered, és már megismerted a határt, az előtte lévő dolgokat, tehát már egy kicsit a tied, akkor úgy értsd meg az egészet, hogy kezd el kedvelni. Tanuld meg, hogy hogyan lehet megszeretni azt a határt. Ahogy megszereted, ez a határ beléd fog szívódni, és te magad leszel az. Egy kicsit, egy pillanatra, vagy egy kis időre te magad fogod fenntartani azt a határt, te fogod korlátozni akár a többieket, vagy saját magadat éppen, és ez nem fog bántani, mert tulajdonképpen ezzel te védve is leszel, ez neked természetes lesz, és nem lesz zavaró a környezetre sem, mert megértés alapján történik, és nem erőszak alapján, tehát nem kitalálod ezt a fikciót, és úgy csinálod. Szóval, ahogy egy kicsit a tied, onnantól kezdve tudsz rajta egy picit változtatni. És ez a kis változtatás lesz az elmosás, egyszer csak ott találod magad, a határ túloldalán, de nem veszed észre azt, hogy átmentél rajta, ez a határ átformálódott veled együtt és általad. Így kell elmosni a határokat, ez a fejlődésnek egy technológiája, és ezt a fejlődési technológiát ezt lehet használni a konfliktuskezelésbe, az üzletépítésbe, tárgyalásokba, akár a családban, bárminek a megbeszélésére. Tehát igenis érintsük meg egymást, úgy, hogy legyenek felszínen a konfliktus lehetőségei, ha már vannak, akkor ne bújjunk el előle, hanem érintsük meg, ismerjük meg, ne legyen erőszakos, durva beavatkozás, csak egyszerűen tanulmányozunk azt, ami van. Amikor tanulunk, akkor nem sértődünk meg, akkor nem bántódunk meg, tehát ebbe az irányba lehet vinni tulajdonképpen bármilyen konfliktus. Teljesen másra tartozik egy erős konfliktus kezelése. Itt most arról beszélek, amikor te szeretnél valahova eljutni, és ez valamilyen határba, valami akadályba ütközik. Hogyan tudod ezt legyőzni? Tehát már is rosszul fejeztem, én magam is kimagam, hogy legyőzni, hogyan tudod elmosni ezeket a határokat, hogyan tudod megérteni, hogyan tudod magadévá tenni. Legyen a te életed a határon túli élet, és így lesz minden. Ragyogó. Azt se tudom, hogy